Sziasztok srácok, én Robi vagyok, és ebben a mai videóban azt fogjuk csinálni, hogy építek egy házat, amiben egybe lesz egy kert. Előzőleg próbáltunk videót csinálni, de nem ment, szóval most újra elkezdek egy másikat. Csináljuk is. Ide már megépítettem az alapzatát, szóval már csak építenem kell így a házat. Amúgy kíváncsi leszek, hogy hány lájkot nyomtok majd, mert Minecraft videókra, amikor látom a YouTube-on, sokat szoktak nyomni, de erre nem tudom, hogy hányat fognak egyáltalán, de még egy picit tereprendezek. Oké. Akkor 1, 2. Ez nem fog sokáig tartani, egy pár percig fog csak tartani. És remélem, hogy nem fogjátok azt nyomni erre a videóra, hogy nem tetszik, mert próbálok a legjobb tartalmakkal előállni nektek. Amúgy közben meg is építettem a házat, és elkezdem csinálni. Most egy ideig szó nélkül fogok építeni, szóval, hogy tudjatok figyelni, szóval pár perc múlva találkozunk. Most visszatértem úgy, hogy beszélek. Sokat láthattátok, hogy mi történik. És kész is lennék most a házzal, már csak egy ajtó kell neki. És itt majd arra lehet aratni a veteményes. Szerintem én. És én itt ezt lezárnám, ezt a videót. És köszönöm, hogy itt voltatok velem, nyomjatok egy lájkot és iratkozzatok fel a csatornámra. Sziasztok!